Gyere áprilisban. Úgy tűnik, találtunk otthont. Ó, Alice, tökéletes. Ti 4 lány tartozol össze. Tudod, azt hiszem, igazad van. Újabb háziállat, örökbefogadási nap sikere. Csak imádom, amikor a háziállatok megtalálják a tökéletes mérkőzést. Ó, ne aggódj, Penelope, a tökéletes mérkőzésed hamarosan itt lesz. Hello lányok, hello Angelina. A megfelelő helyre jöttél. Azért vagyok itt, hogy elfogadjak egy háziállatot. Lássuk! Ó, egy rózsaszín popit kölyökkutya. Megnevezem őt Eper. Miau. Ó, ne feledje, hogy Penelope, a tökéletes mérkőzésed az lesz, hogy csak te vagy. Hello lányok, itt vagyok, hogy örökbe fogadjak egy háziállatot. A megfelelő helyre jöttél. Ó, egy lila kölyökkutya. Megnevezem őt Amanda. Gyere Amanda, vigyük el minden nővéremmel. És ezt igen. Hello lányok, hello Nissa. Szeretnék egy cicát, mint háziállatot. A megfelelő helyre jöttél. Tehát Nissa, tetszik neki. Tehát Nissa, tetszik neki. Szeretem, lányok. Ezt igennek fogom venni. Köszönöm a macska lányokat. Nos, Alice, igazad van, tökéletes egyezés van mindannyiunk számára.